Szia! Hello! Merre mész? Tudnál nekem segíteni abban, hogy az erdei táborba megyek, és kicsit eltévedtem itt az erdő kellős közepén, úgyhogy el tudnál vinni? El tudnám. Szuper, felugorjak hátra? Ugorj fel! Jövök is, köszi! Nem csoda, hogy önkéntesünk eltévedt a soproni rengetegben. Elvégre a TAEG, a Tanulmányi Erdőgazdaság ZRT teljes területe közel 20 ezer hektár. Szóval itt megkeresni egy a nyári erdő mélyén megbúvó erdei iskolát komoly felkészülést igényel. A mai délelőtt vizet fogunk vizsgálni, megnézzük, hogy itt a rákpataknak mennyire tiszta a vize. Ebben azok az apró kis élőlények lesznek segítségül, akik most is bent lakják a vizet. Ezeket a kis állatkákat hálókkal fogjuk begyűjteni. A begyűjtött állatokat idehozzuk a fehér tálcákra, és nagyító segítségével meg fogjuk őket határozni, hogy kik azok, akik benne élnek a vízben. Rendben? Jó reggelt! Jó reggelt kívánok! Szia, Pesti Balázs vagyok. Takács Viktor vagyok. Szia, Viktor, én jöttem önkénteskedni, hozzátok segíteni. Mit csináltok most? Nagyon örülünk neki, itt a nyári táborban a gyerekekkel most épp egy patakvizet vizsgálunk, hogy mennyire tiszták itt a soproni hegyvidéken a hegyi patakok. Ugye ez a rákpatak, ami fentről a magasabb részekről hozza le a hegyvidéknek a vizét, és így gyűlik össze a Brembergi völgyben. Most a gyerekekkel a patakvízben keresünk olyan lárvákat, olyan vízi élőlényeket, amik megmutatják nekünk, hogy mennyire tiszta ez a víz. Mi mást fognak ma még csinálni a gyerekek? Mai nap során lesz még egy kutyás bemutatónk is, munkakutyáknak a bemutatóját fogjuk látni, ezen is majd segítőként részt vehetsz. Igen. Simogatni a kutyában nagyon jó vagyok. Én rendben. Jó, hát akkor most segítek a gyerekeknek itt egy kicsit gyűjteni kis állatot. Szemrebételezve, mit mondasz, milyen a vízminősége? Már most mondom, hogy vannak benne olyan indikátorfajok, az elezett kérészt látom itt, meg hát láttuk lenne a pataknál is, amik jó minőségű, sőt kiváló minőségű vizet mutatnak. Itt most a fajoknak a száma is számít, tehát nem csak a darabszám, hanem hogy milyen változatos ez a minta. És ha jól tudom, ő az, aki azt reprezentálja, nagyon tiszta a víz. Igen, ő az elezett kérész. Uh-huh. És ez? Ő is az, Olivér, te is azt fogtad meg. Ilyen kis vízbuborékban nagyon jól mutat, és meg lehet nézni az ő testfelépítését. Aha. És ugye ott a potrohán vannak neki úgynevezett trachea kopoltyúi, azon veszi most a levegőt. Levegőt, igen. Ez mi, Viktor? Ő egy bolharák. Ugye bolharák is itt a vízbuborékban megy körbe-körbe. Ezek a fajok mindenhol ott vannak az egész országban. Sziasztok, srácok! Ki tud mondani, kérlek szépen, vadászkutya fajtákat? Csak úgy bátran. Magyar vizsla. Hanover vére. Nagyon ügyes vagy. Kacskó. Igen. Még esetleg? Labrador. Adj egy ötöst. A retrievereket olyan körülbelül 150 évvel ezelőtt tenyésztették ki, és először ezeknek a kiskutyáknak annyi volt a lényege, hogy halászatokon a halásznak a beejtett tárgyait a vízből visszahozza, vagy a hálónak a kötelét kihúzza, kérlek szépen, a partra. És annyira jó időjárás álló kutyákról beszélünk, és olyan jó úszó kutyákról beszélünk, hogy egyszerűen azt mondták, hogy ebből a fajt megtartva csinálunk egy vadászkutyát. Ha megnézitek a kutyának, kérlek szépen, egy eléggé vastag dupla szőrrétege van, és az alsó szőrréteg viaszos. Ez azért jó, mert hogyha kérlek szépen a kutya belemegy a vízbe, akkor a felső szőrrétege az nedves lesz, és az alsó szőrréteg nem lesz vizes. A jó úszó képességéhez hozzátartozik, hogy elvileg ez az egyetlen egy kutyafaj, akiknek kérlek szépen a lábai között úszóhártyák vannak. Látjátok? Itt. Ami még nagyon fontos a retrievereknél, a farka. Ha megfigyeltek kérlek szépen egy retrievert úszni, azon kívül kérlek szépen, hogy a lábaival úszik, a farkával is kérlek szépen irányítja magát. Back! Back! All back! All back!
jöttek? Krisztián, végignéztem, hogy milyen nagy áhítattal, odaltással dolgoztál a gyerekekkel is, meg a kutyákkal is. Milyen önkénteskedni számodra? Mi miatt van itt elsősorban? Mi hozott ide? A természet közelségét én nagyon a szívemen viselem. Mind gyerekkorom óta nagyon sokat járok az erdőbe. Azon kívül, hogy kutyákkal foglalkozok, természetfotózás is az egyik hobbim közé tartozik. És a fotózás által is a célom az, hogy a gyerekeknek megmutatni azt, hogy a természet milyen szép dolgokat ad nekünk. A tanulmányi erdőgazdaságnak felkérésére tavaly évtől kezdtem el részt venni az erdei iskolának a munkásságába, és a kérés az volt, hogy mutassam be a vadászkutyáknak az életét és a képzését, és hogy tanítjuk a kutyákat. Nagyon jó érzés, mert én is mind apaként és mind vendéglátóként szívesen látom a gyerekeket, mondhatom úgy, hogy az erdőbe. És ugye itt önkéntesként vagy önkéntesként dolgozol néha, hogy ezt is akkor tartod a tréningeket. Számodra milyen érzés önkénteskedni a gyerekekkel, vagy a kutyákkal egyaránt? Jó, mert hogy pluszt adhatok a gyerekeknek ebben, hogy megmutatom nekik, hogy és ezáltal te is többet kapsz, Igen. Távozol. Igen. Hát köszönjük szépen a bemutatót. Én nem sokára a feleségemmel kutyát választok, és egészen úgy tűnik, hogy meg is van most már az irány, hogy melyik lesz az. Gratulálok a munkához, további kitartást, örülök, hogy találkoztunk. És köszönöm szépen a lehetőséget. Hát mi köszönjük, szia! Ennyi gyakorlati munka után itt az ideje a kikapcsolódásnak. A fiatalabbakat Tamás és Balázs is mesemondással szórakoztatta, melyben gonosz boszorkányokról és egy régen itt élt titokzatos népről is szó került. Nos igen, a soproni rengeteg nem csak az ember fizikai képességeit, de mesemondó fantáziáját is felpezsdíti. Több mint 2000 évvel ezelőtt itt az erdőben, itt a Károly magaslat környékén is egy érdekes nép élt, méghozzá a kelták. Több helyen várakat építettek, nem kőből, hanem fából és földből, és például mit lehet tanulni a keltáktól? Egyrészt azt, hogy tiszteljük a természetet. De meg lehet tanulni a keltáktól azt is, hogy tiszteld a családot. Mert a család a legfontosabb. Ha a család egészséges és erős, akkor a felnövekvő gyerekek, fiatalok is erősek lesznek. A keltáktól meg lehet tanulni azt is, hogyan lehet megélni az erdőben, milyen ehető növények vannak. Egyébként a kelta falu közepén egy hatalmas üstben mindig egy leves főtt, és amikor hazaértek az emberek, ami éppen volt a tarisznyájukban, amit találtak, gombát, gyümölcsöt, vagy éppen fűszernövényeket, azt beleszórták. És mindig utána töltötték a vizet, és így a levesnek az íze folyamatosan változott, de mikor hazaértek, mindig volt valami meleg étel. Hogy kerültél ide elsőnek, és milyen érzés számodra önkénteskedni? Tanulmányi erdőgazdasággal évek óta együtt dolgozunk azért, hogy a soproni hegység egy turisták számára kedvelt látogatóhely legyen. De az, hogy az emberek elmennek valahova, ahhoz pedig program és attrakció kell. És így aztán, most már több mint 10 évvel ezelőtt a keltákat választottuk, mint témát, amin keresztül a gyerekeket, úgy gondoltuk, a gyerekeket és a családokat meg tudjuk szólítani, ki tudjuk hozni egy napra az erdőbe. Akkor megmozgatjátok az embereket azon felül, hogy még oktatjátok is őket? Igen. Gyakorlatilag a szórakoztatás mellett a nevelés épp úgy része a programnak. Igen. És azt gondolom, hogy az erdő akkor fog megmaradni ilyennek, és akkor fogják becsülni az emberek, ha már mi nem leszünk, hogyha azok a gyerekek, akik most gyerekként élnek itt, azok az értékeket megismerik, és ebben tényleg az a minta, hogy magunk bemutassuk, hogy lehetséges a természettel harmóniában, összhangban élni. Hogyne, és ahogy ti is természettel harmóniában éltek, akkor az nektek is ad, és az meg aztán végképp ad, hogy adtok önzetlenül alapvetően mindenkinek, gyerekeknek, felnőtteknek egyaránt. Igen. Hagyományt is teremtettetek, és hagyományt is őriztek egyben. Hova hoztál most engem? Délelőtt elég gyorsan eltelt, kutyákkal foglalkoztunk, akkor volt patakvízvizsgálat a gyerekekkel, játszottunk egy picit, most hol vagyunk? Gyakorlatilag az erdei iskolánk, illetve a nyári táborunk központjában, a Károly magaslaton, ami egyben a Soproni parkerdőnek is a centruma.
leglátogatottabb része, hiszen itt áll a 84 éves Károly kilátó. Ha jól tudom, akkor vártok azért más önkénteseket is. Milyen munkát tudtok nekik adni? Nagyon sokan jelentkeznek hozzánk ilyen-olyan munkákra, amit mi nagyon szívesen fogadunk. Közel 10 éve a soproni sörgyár dolgozói az elsők között jelentkeztek nálunk így önkéntes munkára. Elképesztő. Akik egy szombati napra kijöttek, 30-40-en, és egy-egy pihenőhelyet például rendbe raktak. Az igen. Közben bográcsoztak, jól érezték magukat, de nekünk nagyon nagy segítség volt, mert számos padot, asztalt, táblát lefestettek, rendbe raktak, kitakarították a helyszínt. Tehát ezek mind-mind nagyon nagy segítség. Jelentenek. Itt, ahol most vagyunk, ez a helyszínhez, mi van legközelebb, ahova leggyorsabban el tudok menni segíteni? Egy nagyon fontos és kiemelt munka folyik most itt, hiszen a területünkön közel 400 km jelzett turistaút található, az igen. Aminek a festését, rendben tartását, illetve ezeknek a fejlesztési munkáit a Természetjáró Egyesületnek a helyi csoportja végzi, úgyhogy hozzájuk tudsz bekapcsolódni, akik jelenleg az egyik turistaútunknak a jelzéseit újítják föl. Melyik irányba indulhatok? Így gyakorlatilag a Daloshegy irányában, a kék jelzésen elindulva megtaláljuk őket. Reméljük. Szabolcs, én is önkénteskedem, és ha jól tudom, ti is önkéntesként újítjátok fel itt a turistautak jelzését. Mit csináltok most? Hogy néz ki ez az egész munka, amit ti Hát ez így vállaltok? Igaz. Nem csak mi, hanem azért többen vannak ebben a munkában, hála jó Istennek. Uh-huh. Ez a turistautaknak a felújításáról szól. Ugye azért a környéken, Sopron környéki erdőkben, parkerdőben 368 kilométernyi jelzett turistaút van. Ez azért egy kis gondoskodást igényel a részünkről is, illetve a tanulmányi erdőgazdaság részéről is. Mi abban tudunk nekik segíteni, hogy önkéntesen újítjuk évről évre a jelzéseket, bizonyos útszakaszokat, próbáljuk a frekventáltabb helyeket előre sorolni. Általában egy évben ilyen 30 kilométernyi turistautunk újul meg. Okay. És mesélj a jelzésekről, légy szíves, mit jelentek a színek, formák, van hierarchia is, jól tudom, a színek között? Ez egy szabvány tulajdonképpen Magyarországon, négyfajta színt használnak a turistaút jelzéseken. Ugye a turistaút jelzések alapból azért vannak, hogy a turistákat az úton tartsák, illetve olyan helyekre elvigyék, amit érdemesnek tartunk bemutatni. Igen. Országos jelentésű színek a kék és a piros, ugye az országos kék kör, igen. Illetve a dunántúli piros például, ami ilyen hosszabb egybefüggő út, illetve a helyi jelentőségek a sárga és a zöld. És hogy néz ki a felújítás? Most látom itt a fa kérgét kicsit lehánycsolót, hogy jobban tudjátok festeni, jól gondolom, akkor ezt még gondolom, hogy alapozzátok, és utána jönnek rá a színek. Ez is standardizálva, tehát méretet tekintve. Ez úgy van, ugye, hogy itt is szabvány a méret, tehát 12x10 cm-es egy jelzés, fehér alapon van minden, ugye a jelzések is különböznek egymástól, vannak a főút jelzések, a sávjelzés, vannak a keresztjelzések, ugye ez egy összekötő út, egy keresztút, a háromszög jelzés az egy kilátóhoz, hegytetőhöz vívő jelzés, aztán van az omega jelzés, az barlanghoz víz, a körjelzés az forráshoz vagy ivóvízhez víz, illetve a négyszög jelzés, ami lakott területre visz előbb-utóbb be. Igen, jó eséllyel. Szálláshelyre. Ezen kívül a jelzések felújításán kívül milyen más önkéntes munkát vállalsz itt, vagy vállaltok itt? Hát itt próbáljuk a gyerekekkel megszerettetni a természetjárást, illetve a természetben való foglalatoskodást. Évek óta csinálunk már a tanulmányi erdőgazdasággal közösen Mikulás túrákat, illetve a Vasfüggöny túra, ami még ilyen nagyobb közös projektünk, ott pedig megemlékezünk a határáttörésről minden évben. És viszont nem akarlak nagyon feltartani, adjál nekem is létszél valami munkát, mit tudok segíteni? Hát, hogyha ezt a jelzést megpróbáld lekaparni, ugye a jelzéseket úgy kell elkészíteni, hogy lehetőség szerint minél kevesebbet romboljunk a természetben. Igen. Ha lehetőség van rá, akkor egy sima kérgűfára, akár egy bükre, egy kőrisre rakjuk a jelzéseket. Itt most tölgyfák vannak, hát muszáj egy kicsit a kérgét meg... Kevésbé sima kérge, igen. ...kaparnunk, hogy a jelzést minél egyenletesebb felületre tudjuk rakni, ezért van ez a vonók, és elkezdjük egy kicsit lekaparni. Ugye a régi jelzést eltüntetjük, és a helyére egy újat rakunk, egy 12x10-es méretet, van egy szabványunk, ugye egy kicsit nagyobbat pucolunk le, körbe rajzoljuk, utána majd le fogjuk ragasztani, és fehér alapozóval az alapszint rárakjuk. Utána ott hagyjuk egy kicsit száradni. Megyünk tovább, csináljuk így az alapozást végig, aztán visszafele még egyszer lealapozzuk, majd amikor következő alkalommal kijövünk, akkor pedig ráfestjük a megfelelő motívumot, a színt. Színnel tehát, együtt. Ha gondolod, akkor most átadom. Hát akkor ezt átveszem. Nagyon jó, köszönöm szépen.
Látom, hogy ezt már valaki ügyesen lekaparta és le is alapoztátok. Mi a következő lépés? A következő lépés, leszedjük róla óvatosan a maszkot, hogy lehetőleg a festék ne sérüljön. Igen. Aztán lekaparjuk, hogy egy közel a jelzés megmaradjon. Tehát ja, igen. Az a része. Azért bármennyire is pontosan tudunk ragasztani, csak mindig egy kicsi mellé folyik, főleg itt a tölgyfánál. A sávjelzés az erősebb, mint ezek a tematikus utak vagy a tanösvények. Tehát mindig a sávjelzés kerül fölülre, és utána jön a kereszt, aztán tovább. A ceruzával körbehúzom szépen itt a sávjelzést, és ide egy piros sávjelzés lesz. Ez fehér, ez piros, fehér. A következő, mivel itt egy fonódó jelzés van, három jelzés lesz egymás alatt, ugye a soproni piros, a vasfüggöny turista út valami egy zöld, egy ilyen sötét zöld szín, és ez pedig a Borostyánkő útnak a jelzésnek az alapja. Egy sárga B betű lesz, okay. Egy sárga kör lesz, és fehér lesz benne a B betű. Uh-huh. És ezt így szépen a sablonnal körbe rajzolom, és utána már kisecsettel körbe. Lehet szépen festeni. Hova hoztál? Harka község határában vagyunk, igazából a Pisti erdész kerületében. Itt telepítettünk nem túl régen egy 1 hektáros emlékerdőt, és az itteni munkákban tudnál segíteni a kollégáknak. Ő a Pisti, hát őt stoppoltam le reggel, úgyhogy hát én ismerem őt már. Ő vitt el a diáktáborban. Hát még könnyebb lesz a munka. Így akkor igen, be is állok a munkába, mert látom, hogy az itt már előkészültek. Jó munkát! Köszi! Mivel foglalkozom, hogy mit csinálunk itt ma? Itt föltörtük a rétet, és egy új erdőtelepítést csináltunk, egy 1 hektáros tölgy makvetés van benn. A sorokat megkapálták tegnap a fiúk, ma traktorral a sorközöket kellene megtárcsáznunk. Akkor a nehéz munkát a fiúk elvégezték tegnap, és most talán egy picit a könyv. Ez is nehéz munka? Ez nagyon nehéz. Nagyon lesz. Nehéz munka, nagyon-nagyon kíváncsi. Legalábbis gerincet és gyomrot nem kimélő, mert nagyon helyes. Pisti, egy pár szót mondj, légy szíves, magadról, hogy te ki vagy itt, mit csinálsz pontosan? Én vagyok itt a kerületvezető erdész, uh-huh. Felügyelem az erdőket, a fiúkat mit csinálnak, hogy csinálnak, vágásokat, jelöljük a fákat, miket vágjunk, hogy vágjunk. Én akkor fel is pattanok, és meglátjuk, mi lesz belőle. Oké, köszönjük a segítséget. Hát nincs mit. Na, lássuk. Mesélj, légy szíves, egy pár szót arról, hogy kik vagytok ti, és miért is takarítjátok az erdőt Férfiak Klubja név alatt. Férfiak Klubjaként Idestova 2019. február vége óta tevékenykedünk itt Sopronba. Ez egy országos kezdeményezésnek a soproni lenyomata, felőzhetjük így. Azóta gyűlt össze egy kis közösség férfiak és nyilván gyermekeinkkel együtt. A missziónk az, hogy a férfias értékeket őrizzük, ápoljuk önmagunkban, és adjuk tovább jó mintaként a gyermekeinknek. És ezeken a helyeken kívül, amiket karbantartotok, mi az, amit még csináltok? Tehát számtalan kezdeményezésünk van, például a Szent Imre tér, Sopron egyik legszebb kis tere, aminek a karbantartásában közreműködünk, de volt már személyszedésünk, és más, ami szintén a szűkenvelt vagy tágabb közösségek érdekeit szolgálta. És hány embert tettetek eddig érdekelti az elmúlt években? Én azt gondolom, van ez a szűk csapat, ez a mag, akit a kemény mag. Igen, ez egy ilyen 6-8 férfi és hozzá kapcsolódó gyermekek. Azon kívül van ennek egy kis sugárzása. Hiszünk abban, hogy egy ember, ha egy embert is elér az üzenet, akkor már megérte tevékenykednünk. Hogyne, és hát a gyermekek lelkét olyannyira elérő, hogy apukák vannak itt, és hát az gyerekek eljönnek és látják azt, hogy mennyire lehet érzékenyíteni jó értelemben egy férfit, és a férfiaknak az érzékenység az nem egy negatív dolog, az egy nagyon pozitív dolog. Abszolút. És hogyha a férfi lélek is megmutatkozik akár ilyen formában, vagy bármilyen más formában, akkor az megadja azt a fajta stabil alapot, hogy ezek a férfiak, mert akik ő belülük felnőnek, ők már azért sokkal érettebbek legyenek, mint az előző generáció. Legyen úgy. Köszönöm szépen. Köszönjük a lehetőséget.
Hát de önkéntesként vagyok itt, és jöttem neked is segíteni, pontosan nektek is segíteni. Segíts megérteni, hogy pontosan hol is vagyunk, és majd mit kell, hogy csináljak. Jelenleg egy első éves erdősítésben vagyunk itt a Soproni hegyvidéken, ahol a korábban elpusztult faállomány miatt le kellett termelnünk az erdőt. És a tavalyi év őszén ez a kis csapat már részt vett egyes erdősítések újraültetésében. Igen. Ez jellemzően az őszi és tavaszi szezonban zajlik, ugye az erdősítési szezonban, amikor ültetjük a csemetéket, illetve vetjük a makkot. És most nyáron, amikor ezek a kis magoncok már kikelnek, és látható az őszi-téli munka eredménye, ilyenkor az a feladata az erdőművelőnek, hogy megvédje ezeket a kis csemetéket, jelen esetben a gyom konkurenciától, ami látható, hogy azért már itt az esők után Elég erős egy gyomkonkurencia, ez egy olyan szakmai szó, amit korábban nem hallottam, úgyhogy én is tanulok mindenképpen egy kicsit újakat. Mennyi idő alatt lesz ebből egy jól megtermett erdő? Itt most tölggyel erdősítettünk, tölgyfajokkal a fenyves után. Időjárástól függően 8-12 év kell ahhoz, igen, hogy záródjon, tehát egy a 3-5 méter magas fácskák legyenek, amit már a laikus szem is egyfajta sűrűségnek, de mégis egyfajta erdőnek gondol. Kaptam erre a védekezésre egy nagyon szép és használt kapát már. Mi az, amit tudok segíteni akkor? Igazából, amit most itt tud segíteni, mind ahogy a háttérben már a kollégák jól elvégezték ezen a kis szakaszon, az, hogy a nagyon gondosan ügyelve a sorok és a fácskákra a gyomnövényeket nemes egyszerűségre kikapálják. A gyomkonkurenciát. A gyomkonkurenciát. Jó, megyek, akkor kapálok egy kis gyomkonkurenciát. Köszönöm szépen. És hát akkor ennyivel is hozzájárulok, hogy ebből egy nagyon szép erdő legyen. István, jól tudom, akkor ti is önkéntesként vagytok itt, és én is most besegítek egy picit itt a gyomkonkurenciát gyéríteni. Igen. Hogy kerültetek ti ide, és kik vagytok ti valójában? Hát mi a futafertő csoporthoz tartozunk. Ugye a csoport konkrétan azért alakult meg, mert ugye Sopron elég gazdag futópályákban, mind terepfutás szempontjából, mind akár a fertőpartot vesszük, és úgy láttuk az igényt rá, hogy kellene egy olyan közösség, ami összekovácsolja ezeket az embereket. És hogy kerültök most ide, az úgy, erdősítés helyszínére? Dr. Takács Viktort ismertem meg egy iskolai programon keresztül, és ő mesélt nekem arról a lehetőségről, hogy lehetőségünk van fát ültetni. De jó! Az erdőben, és tavaly novemberben már volt is rá lehetőségünk, hogy kicsit fentebb az erdőben úgy körülbelül 800 tőfát elültettünk közösen. Elképesztő. Jó magam és nagyon sokan a csoportból hiszik és vallják azt, hogy idézőjelesen mondva, ha használjuk az erdőt, a természetet, akkor kicsit illik visszaadni. És ha ennyit tehetünk érte azon túl, hogy megóvjuk, nem szemetelünk benne, és tudunk visszaadni kicsit azzal, hogy ültetünk fát, vagy szoktunk ilyen erdőkarácsonyát szervezni, hogy viszünk ki az állatoknak veteményt, takarmányt, akkor miért ne tegyük meg? És teljesen önkéntes alapon vagy teljesen itt, ugye? Teljesen önkéntes alapon, igen. Tele szívvel, tele lélekkel, és hát remélhetőleg tele munkakedvel, mert még elég nagy a terület, ezt még akkor fel kell, kapáljuk. Amennyi időnk van, jövünk és segítünk. És amellett nem is beszélve, hogy ha erre futunk, akkor örömmel nézünk rá az erdő, hogy azok ott a mi gyerekeink. Pontosan, és ez egy nagyon érdekes dolog, mert ilyen formában akkor ti is sokkal jobban magatokénak érzitek az erdőt, sokkal személyesebbé válik ez a fajta futás, vagy ez a fajta erdőjárás akkor. Így van, úgy, és hát nem, hogy csak vigyáztok az erdőre, hanem akkor itt az erdőterületeket megújítjátok, növelitek is az erdőterületeket. Így van, meg amiben tudunk, másban is segítünk. Laci, hát szinte végeztünk itt a gyérítéssel, a gyomkonkurencia gyérítésével. Én nagyon örülök, hogy itt voltál nálunk, és bízom abban, hogy az elvégzett munka alapján te is látod azt, hogy mennyi mindenben lehet nekünk segíteni, és én azt gondolom, hogy ez alapján te is érzed azt, hogy milyen fontos és milyen sokat tudnak az önkéntesek hozzátenni a mi munkánkhoz. Hogyne. Mi nagyon értékeljük ezt, és ezúton is várunk mindenkit az önkéntes munkára, és neked nagyon köszönöm a munkádat, és remélem, hogy jól érezted magad nálunk. Laci, elképesztő élményekkel távozom, és látni titeket, látni az önkénteseket, látni azokat az embereket, akik szívvel, lélekkel dolgoztok mindazért, amit mi készpénznek veszünk adott esetben a hétköznapokban, a hétvégéken. És hát nagyon bízom benne, hogy a tévénézők is kedvet kaptak önkénteskedni, és hogy itt is bemutattuk a mostani rész során, hogy mennyire sokszínű tud lenni az önkéntes munka. Én is kivettem remélhetőleg szinte mindenben már a részemet, úgyhogy nagyon sok önkéntes jöjjön hozzátok. Nagyon hálás vagyok nektek, különösen neked is, hogy itt lehettem, és köszönöm szépen. Mi is nagyon szépen köszönjük.